Sziasztok! Megnézzük a régi szerelmetekkel mi a helyzet. Változott-e nála valami? Van-e valami, amit nektek tudnotok kell vele kapcsolatosan? Akar-e tőletek még egyáltalán valamit, vagy már ő tovább lépett? Szóval ezt nézzük meg, hogy tovább lépett-e, vagy még ott hagyja a gondolatában. Ezekre kérdezünk rá. Még egy nap van az 50%-os egyéni elemzéshez. Hétfőn estig lehet kérni. Úgyhogy aki szeretne, vagy régóta gondolkodik rajta, akkor itt a lehetőség. Szerintem kedvező díjért megtudhatja, hogy milyen az, amikor egyéni kirakást csinálunk. De akkor most lássunk is hozzá, hogy mi a helyzet ezzel az Excel, mit tudhatunk meg róla, mi van ő vele most, mit él át, mit tudhatunk meg őróla most. Hát az látszik, hogy új életszakaszba kezdett, vagy valami új dologba, ami lehet, hogy amiről már beszélt korábban nektek, vagy amit esetleg említett, az nem úgy sült el, nem olyan jól alakult, ahogyan ő azt tervezte, mert úgy tűnik, hogy a korábbi mondásaihoz, közléseihez mérten nem azt tapasztalja, amit ő szeretett volna. Lehetséges az, hogy például ez az új életszakasszal van összefüggésben, hogy voltak neki tervei, és mégsem úgy jött össze, ugyanakkor pedig arról is szó lehet, hogy ez a veszteségérzés azért a szeretett nővel van összefüggésben, hogy lehet, hogy a szeretett nőnek okoz ezzel veszteséget, ezzel a jelenlegi szituációval, de akkor mindjárt erre rá is kérdezünk, hogy mit jelent itt ez a veszteség. Mit jelent itt ez a veszteség az ő Hát, nagyon sokat gondol, vagy hát így elmélkedik azon, hogy mi is ez a vágy, ami őt hajtja. De olyan, mintha ez az elmélkedés a vággyal kapcsolatosan, a vágyakozással, hogy mire vágyik ő valójában, ez valahogy kezdene átalakulni. És akkor megkérdezem a szerelmes nővel kapcsolatban, mit tudhatunk meg még. Hát igen, kezd átalakulni, és itt is egyfajta átalakulásról beszélnek a lapok, méghozzá olyan, mintha itt valahogy kezdi azt felfogni, hogy az ő élete az bizonyos szempontból a sors által van irányítva, és nem csak úgy egyszerűen történnek vele a dolgok, és ezt a vágyát is, hát úgy látom, hogy nagyon erős vágyát, amit érez, ezért a szeretett nő iránt, azt összefüggésbe hozza ezzel, hogy a sors őt valamilyen módon irányítja. De az is lehet, hogy úgy érzi, hogy rángatja, és nem pozitív értelemben érthetjük ezt az irányítást. De mindjárt megkérdezzük, hogy mit jelent itt a szerencsétlenség. Már csak ebből kifolyólag is gondoltam, hogy rángatja őt a sors. Hát igen, mert itt azt látjuk, hogy ő ezt úgy éli meg, hogy egy szomorú szerelem, vagy egy szomorú érzés az, ami párosul az ő jelenlegi élethelyzetéhez. Tehát lehet, hogy ő új ciklust nyitott az életében, új partnere van, új élethelyzete van, mindenféle új szituáció van, és mint mondtam az elején, nem azt hozta, amire ő várt, és ez bizony őt nagyon is rosszul érinti, és nagyon negatívan éli meg
ezt a jelenlegi helyzetet. Mindamellett, hogy ő ezt belsőleg magában is elgondolkodtatja, hogy hogyan és mit jelent ez. Viszont akkor megkérdezzük, hogy vajon ez a szeretett nő, aki itt megjelent, és akivel kapcsolatosan a vágyak, érzések is itt megjelentek, nem is kicsi, tehát nagyon komoly, az vajon te vagy-e még, vagy valaki más? Valaki más jelölhet-e, de akkor megkérdezzük, hogy mit érez még irántad ez az ex, ez a valaha szeretett személy, érez-e még irántad a néző iránt valamit, ez a szeretett személy, régi szeretett személy, a néző iránt érez-e még valamit, mit érez iránta, erre vagyunk kíváncsiak, ezt szeretnénk megtudni, hogy mit érez ő még a néző iránt. Hát nekem ez egyértelmű, hogy azt jelenti, hogy szinte belebetegszik ebbe az érzésekbe, amit irántad érez még sok esetben, és itt akkor kérek mindenkit, hogy akik úgy váltak el, vagy úgy lett vége a kapcsolatnak, hogy a másik személy nyilvánvalóan közölte, hogy ő nem szerelmes, és soha nem is szerette, akkor abban nem feltétlenül célszerű belemagyarázni azt, hogy ő még igen szerelmes, tehát amit itt látunk, akkor ez nem arra az esetre vonatkozik. De itt ebben, akikre viszont igen, tehát ahol nem lett ez így határozottan deklarálva, hogy én aztán nem téged, tehát nem szeretlek már, nem is szerettelek, tehát nem ez a szöveg van, hanem csak egyéb más problémák merültek fel, ott bizony nagyon is ott van az, hogy ő még nagyon-nagyon sok érzést táplál irántad, olyannyira, hogy itt középen a halál van, hogy az ő benne nagy átalakulásokat generál, ugyanis a halál az azt jelenti, hogy egy hatalmas átalakulást mutat, tehát nem a halált jelenti kifejezetten, hanem tényleg ezt a főnix madárszerű újjászületést is szimbolizálja, és így az átalakulással azt mutatja, hogy egyes esetekben azt jelenti, hogy ez az irántad érzett mély szeretete az átalakul ilyen barátivá, viszont más esetben azt is jelentheti, hogy ez a szeretet vagy hát igen, hogy ez átalakul olyan kapcsolattá, ahol ő nem fogja kimutatni ezt a mély érzéseit, hanem csak ilyen megtartja magának, és ilyen kellemes, melankólikus érzéssel vagy gondolatokkal gondol majd arra, nosztalgiázva, titkos pillanatokban, titkos perceiben, hogy milyen jó is volt, amikor azt éreztem iránta, hogy. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent a betegség. Hát igen, amit mondtam, hogy kitartóan és nagyon, és akkor a halálra is kérnék szépen, hogy mi alakul itt át, mi változik itt. Utazásra is kérek. Ketté választom itt megint, mert azért is kértem rá, mert hogy a jelenlegi élet körülményei az, amire ő azt mondja, hogy akkor averzió, hogy akkor ez így jó nekem, ahogy vagyok, és ezt választom, függetlenül attól, hogy itt van ez a személy, akit én ilyen halálosan, betegesen, hűségesen szeretek,
ilyen mély érzéseket táplálok iránta, de az egy világ, és az a másik világ, ahol én élek, és akkor én ebbe teszem bele a dolgokat, és itt ebbe az irányba haladok, azért, és akkor itt ezzel van összefüggésben, azért, és ezentúl csak legfeljebb barátként gondolok rá, mert itt van az én jelenlegi családom és életkörülményem. A másik variáció pedig az, hogy ez a jelenlegi életkörülménye, és ő felhasználva ezeket az érzéseket, illetve a jelenlegi életkörülményét, megpróbál egy másik valóságot teremteni magának, ahol már valódi családot élhet meg. Lehetséges, hogy veled, de az is lehet, hogy valaki mással, mert ezt, mint mondom, ez egy meglévő valóság, amit nem biztos, hogy ő a jövőjében is ezt akar, erre majd rá fogunk kérdezni, de ez a pillanat, még az örvendezésre kérek még, hogy az el voltam kíváncsi, hogy ez a múlt-e vagy a jövő, és hogy nem biztos ez még, hogy nem te vagy ez a személy, de mert itt a múltról beszél, tehát hogy a múltnak az árnyéka az ott lesz végig. Úgyhogy ez most, hogy hogyan tudja ezt ő kiaknázni, hogy a gondolatait, vagyis az érzéseit felül tudja írni végérvényesen a gondolataival, ez ugye megint egy énenként változó, de hogy itt most erre törekszik, az határozottan látszik. Tehát, hogy hiába van ez a mélységes mély érzelem, hiába történik itt a változás, most pillanatnyilag úgy gondolja, hogy ez a realitás, és akkor a múltnak az elengedése, a múltnak a hiánya az ő életére hát olyan hatással lesz, hogy az átalakul egy ilyen kellemes élményé, vagy kellemes emlékké. Gondolja ő. Na de, meglátjuk, hogy akkor mit lehet ebből megtudni, hogy mi hogyan alakul tényleg. Fog-e feléd közeledni? Fog-e ez a személy bármit is tenni? Vagy neked erről mit lehet tudni? Tehát ez az ex. Mit lehet tudni, hogy az ex-el összefüggésben te hogyan viszonyulj, hogyan közeledj hozzá, vagy ne közeledj. Szóval először azt kérdezzük meg, hogy ez az ex fog-e nyitni feléd bármilyen módon, találkozás vagy beszélgetésként a következő néhány napban, egy hétben ez a valaha szeretett személy fog-e hozzád közeledni. Lehetséges egyes esetekben, hogy a sors támogatja a ti találkozásotokat, és ott lesz találkozás, ugyanakkor pedig olyan, mintha ő valahogy mégis ennek olyan nem teljes szívből és lélekből akarná ezt a találkozást, ezért fordít így hátat is neki, legalábbis a gondolataival, és itt megint az jön, ami az előbb volt, hogy megpróbálja a gondolataival felülírni az érzéseit. Mert egyébként pedig, amikor ő magába mélyed, amikor ő egyedül van, akkor pedig téged lát. Te vagy a belsejében, a lelki szemei előtt, te testesíted meg neki az otthont, azt a
amire ő mindig is vágyott, azt a nyugalmat, békességet, szeretetet, ami számára az otthont jelenti. Itt pedig ugye azt mutatják a lapok, hogy még akár arra is lehet lehetőség, hogy ti találkoztok. De akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg még itt a látogatással összefüggésben. Mit tudhatunk meg a látogatással összefüggésben? Hát igen, az, hogy lesz. Tehát nem mindenkinél, azt gondolom, hogy nem mindenkinél lesz meg ez a látogatás, de ahol lesz, ott azért kellemesen fog telni, és és a legtöbb esetben pedig inkább a távolság marad meg. És akkor most itt a özvegy férfira kérnék szépen, hogy ez itt mit jelent, mit tudhatunk meg ezzel kapcsolatosan. Hát azt jelenti, hogy ő nehezen viseli azt, hogy nem találkoztok, nehezen viseli azt, hogy ő hátat fordít ennek az egésznek, vagy a kapcsolatnak, a találkozásnak, vagy a ti kapcsolatotoknak, és olyan nehezen, hogy akár egyes esetekben betegség is lehetséges itt ebből kifolyólag, de itt akkor elmondanám azt, hogy ha betegség is lehetséges, azt azért, hogy mindenki érzékelje, hogy a betegség azért alakul ki, mert ő a gondolataival ellentmond a lélek a lelkének az akaratával. Tehát, hogy a test azért szokott megbetegedni, amikor az agy, a gondolat nem hajlandó meghallgatni, és a léleknek a szavát, és azt szerint cselekedni, amit a felső én, a belső hang ki hogyan nevezi, amit súg mond. Nagyon-nagyon sokan vannak, akik érzékelik ezt, de nem akarnak róla tudomást venni, mert, és akkor itt elkezdik sorolni, hogy miért nem, és itt a betegség ez egyértelműen azt mutatja, amit ugye az előbb már elmondtam, hogy pontosan tisztában van ő a szívének a vágyával, azzal, hogy mit szeretne az ő lelke, ezt a szeretetnőt az otthonnal együtt, a közös otthonnal, ezt a vele közös jövőt, ugyanakkor pedig az esze azt mondja, hogy ott vagyok, ahol vagyok, ide jöttem, én ezt vállaltam, ezt csináltam, ezt ígértem itt és most, és inkább beteg leszek, de én ezt betartom, és ezt mindenkinek az egyéni döntése az eldönteni, hogy most ez így helyese, vagy sem. A szellemi és lelki törvények azok egészen mások, mint a fizikai valóságunk, tehát a földi létezésünknek a törvényei, meg erkölcsei és normái nagyon sok esetben egyeznek, de egyébként sok mindenben megkülönböznek is, tehát hogy ki mit él meg, ugyanakkor pedig az is igaz, hogy mindenki különleges feladattal érkezett erre az életre, és lehet, hogy neki pontosan ezt az ellentmondást kell megtapasztalnia, mert ebből fog ő majd olyan fejlődést produkálni a saját életében, amire neki most szüksége van, csak éppen még nem tartott. Tehát ezt is jelentheti itt az, hogy ő a betegsége például azért fog bekövetkezni, hogy ő ott tényleg szembesüljön a valódi lelkével, a felsőbbényével, mert ez is meg szokott történni. Hát úgy látom, hogy akik ebben az exes kapcsolatban érintettek, nektek elég nehéz időszak következik, vagy ilyen szempontból nehéz időszak, hogy ő nehéz időszakot él meg. Nektek pedig azt tudom erre mondani, hogy tanácsolni, hogy ha még várjátok őt vissza, akkor mindenképpen adjon bizakodást az, hogy ő még így tekint rátok, és hogy ő mikor és megfogja el valaha
ezt a vágyát valósítani, az csak rajta áll, és ti nem tudjátok befolyásolni. Viszont amit tudtok befolyásolni, az az, hogy ti lélekszinten még vonzóbbak lesztek, és még jobban fogja a lelketek őt vonzani, hogyha ti azzal törődtök, arra koncentráltok, mert valószínűleg az volt korábban is az, és mind a mai napig, ami őt megfogja, és nem biztos, hogy csak az, hogy hú, de jól néz ki az a másik személy, tehát hogy a fizikai külsőt. Tehát legtöbb esetben nem az vonzza, hanem az energiája, a lelki szépsége. És azt lehet fejleszteni, úgyhogy ha ti még visszavárjátok, akkor ezzel tudjátok magatokat kívánatosabbá tenni. Én minden esetre köszönöm, hogy itt voltatok, és megnéztétek. Köszönöm, ha megírjátok, hogy mit gondoltok. Csináltam egy ilyen új kapcsolatos videót a múlt héten, esetleg nézzétek meg azt is. Nem csak új kapcsolatot jelent, hanem amikor már újra kapcsolódás van egy ex után, vagy annak a lehetősége, és benne van, és úgy is sikerült. Tehát, hogy így két különböző típusra sikeredett, úgyhogy javaslom, hogy nézzétek meg, vagy ha úgy gondoljátok érdemes-e. Kíváncsi vagyok a véleményetekre, és köszönöm, ha megosztjátok velem, köszönöm, ha tetszik és lájkoljátok a videót, vagy feliratkoztok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!